márka hívei találkoztak ma ott, ahol gépeiket egykor gyártották. 40 évvel a gyártás leállítása után a márka népszerűsége töretlen, a találkozóra több százan mentek el. Egymás után jöttek vissza oda, ahol ekkor gyártották őket. Az egykori Csepel-művek területén rendezték meg a Pannonia találkozót. A típust az 50-es években kezdték gyártani, néhány dolgozó is ott volt a motorok között. Ez nagyon jó. Örömmel jártunk ide dolgozni. Hát Én Kispestről jártunk, biciklivel. De 80 000 ember járt be naponta ebbe a gyárba. Hát reggelente, mint a hangyaboltba, úgy jöttek be az emberek, délután ugyanúgy kiáramlás, és itt nyüzsgő élet volt, és most meg ez a lepusztult. Borzalmas látni. Mikor voltak itt utoljára? Sok munkásnak az egész családja itt dolgozott. Dohonyi Gézánénak már a nagyapja is, akkor még Weiss Manfréd járában. Egy csapágyat beraktunk, vagy láncot, vagy valami, akkor megvolt, hogy 10 000 kilométert, vagy mennyit kell menni, utána leszettük, és megnézték a tárgulást, a kopást, a mérnököt. Egy-egy teljesen felújított Pannonia ára most az 1 millió forintot is meghaladja. A többség nagy becsben tartja motorját, ezért is lógott ki a sorból ez a darab. Ennek pont az a poénja, hogy ugye itt vannak mellette tényleg a gyönyörűszék a gépek, és akkor egyenlően lássák az emberek, hogy ezekből készülnek el ezek a csodák. Ez pedig egy másik különlegesség. 2 motorblokkot szereltek egybe, így építettek egy sportmotort. Kettesben megy 100 körül, 5 sebességes. Mi a vége? Nem tudom, igazából már nem arról szól, de olyan 2 kiló körül biztos megy. A Pannoniák népszerű és megbízható motorok voltak. 1974-ben egy akkor még kevéssé ismert japán motorgyár közös üzemet akart létrehozni Magyarországon, hogy évi 50 000 motort gyártsanak. A tervből semmi sem lett. A Pannonia gyártását egy évvel később, 1975-ben leállították. Addig mondogat a Laura Lenke,